Nemrég több újság is lehozta, hogy újra látták a Mátronováki fanyűvőt, és az alábbi kép szerepelt a cikk mellett, mint bizonyíték. És mivel többen kíváncsiak voltak az én személyes véleményemre, ezért ebben a videóban a Mátronováki fanyűvőről ejtek néhány mondatot, elemzem az eddig történteket, képeket, videókat, és elmondom az én személyes véleményemet is, de végső soron szokásomhoz híven mindenkire rábízom, hogy mit gondol a fanyűvő legendájáról, mert ebben a témában szerintem nincs rossz válasz. De még mielőtt belevágnánk a témába, és tényleg tudjátok, hogy nem szeretem a mellébeszélést, de muszáj, hogy ismertessem a kriptozoológia fogalmát. Nagyon egyszerűen minden olyan állatot, amit eddig még a tudomány még nem ismert el, mondjuk például a yetit, vagy ez esetben a Mátronováki fanyűvőt, ezeket az állatokat a kriptozoológiához soroljuk. Ebben a megfogalmazásban szerintem eléggé idegennek tűnhet ez a fogalom, viszont ha úgy fogalmazzuk meg, hogy a kriptozoológia a rejtőzködő és a még nem előkerült állatok listázása, itt szerintem már elfogadhatóbb, és szerintem teljesen elképzelhető. Legalábbis, ha azt tesszük alapul, és ilyen mind a mai napig megtörténik, hogy olyan törzseket fedezünk fel az esőerdők közepén, akik eddig még nem láttak fehér embert. Ezek alapján szerintem teljesen elképzelhető, hogy olyan állatfajok is létezhetnek a földünkön, akiket eddig még nem fedeztünk fel. Véleményem szerint, ha a kriptozoológiát valahogyan hasonlóan sugároznák a nyilvánosság felé, akkor az emberek sem lennének olyan nagyon ellenszenvesek a témával kapcsolatban, és a közvélemény elutasításának egyik oka szerintem az az, hogy ha az emberek már valamit egy mesében láttak, vagy olvastak, vagy hallottak, akkor az a valami már nem tud kiszakadni a mese közegéből és a fantázia világából. És ezt úgy értem, és ez most nem lesz egy olyan jó szemléltető példa, de más most jelen pillanatban nem jut az eszembe. Ha a sellőket valaki egy mesében már látta, hallotta vagy olvasta, akkor az ő fejében a sellők már mindig a mesevilágában élnek tovább. És persze, hogyha meglát egy olyan cikket, amiben azt írják, hogy a sellők már bizony léteznek, hát persze, hogy azonnal kineveti a cikk íróját és témáját, mert azt hiszi, hogy valaki volt olyan hülye, hogy elhitte a már mesében leírtakat. Bár mondjuk manapság már pont az van, hogy kezdünk el menni a másik irányba, mert egyre nagyobb százalékban vannak azok, akik a mesét ültetik át a valóságba, mert ha mesében ez vagy az megtörténhet, akkor ez biztos, hogy a valóságban is. Szóval a mesékkel is csak óvatosan, de nem is kanyarodok el a témától, visszatérve a lényegre. A kriptozoológia azon állatokkal foglalkozik, akiket a hivatalosan is elismert tudomány még nem fogadott el, nem fedezett fel. Ezeket az állatokat nem tanuljuk az iskolában, mert ezek az állatok papíron még nem léteznek. Ilyenek például a már említett sellők, a máig élő dinoszauruszok, a Loch Nessi szörny, a yeti, a hatalmas megalodon cápa, és e videó alanya, a Mátronováki fanyűvő. Néhány mondatot engedjetek meg a nemrég megjelent Blikkes cikkről, amiről amúgy utólag kiderült, hogy az egész csak egy nagy média hack volt Takács Márton részéről, szóval ez a cikk úgy, ahogy van, egy paródia, a téma kifigurázása és a kattintás bezsebelése. És hogy miért? Karmos Balázs, aki miközben azt vizsgálta a Mátrában, hogy az olvadó hó jege milyen hatással van a kőzetekre, vagyis magyarul azt vizsgálta egy nem létező tudós, hogy a víz milyen hatással van egy kőre. És ha ezt így egy cikkben leírják, szerintem ezek után már felesleges tovább olvasni. A kedvenc részem az, amikor a nem létező tudós Karmos Balázs zsíros hajszagot érzett a kőzet vizsgálás közben, majd felnézett és meglátta az ezen a képen látható lényt. Néhány mondat erről a képről. Ez, ha eddig valakinek nem esett volna le, ez egy szerkesztett kép, ez teljesen egyértelmű, hisz mint az utólag kiderült, ez a kép egy fotószakos hallgató alkotása, de ha eltekintünk az igazságtól, akkor senkiben nem fogalmazódott meg az az egyszerű kérdés, miszerint 2022-ben melyik mobil készít alapból fekete-fehér képet. Valamint azt csak hozzáteszem, hogy a képen látható szemcse effektet akkor szokták használni, ha valamilyen szerkesztési hibát szeretnének láthatatlanná varázsolni. Szóval magáról a nagy porkavart cikkről ennyit, többet nem is érdemel, hisz ezek miatt a cikkek miatt, és a Blikk védelmére szóljon, hogy nekik is meg kell élniük valamiből, és ők is csak azt publikálják, amire tudják, hogy van igény, még akkor is, ha ők is tudják, hogy az egész egy nagy kamu. Mindig is lesznek olyan cikkek, amin az emberek csámcsoghatnak, és poénkodhatnak a témával, mert összességében nem a Blikk, hanem mi emberek vagyunk azok, akik ezekre a cikkekre azonnal rácuppanunk, és irónia nélkül a vicc tárgyaként visszük tovább. Szóval ezek miatt a cikkek miatt, még ha létezne is a Mátronováki fanyűvő,
akkor sem lehetne ezek után az ilyen írások és kamuképek miatt komolyan venni a témát, viszont azért én, mint objektív szemlélő, mégiscsak megpróbálkozom a feladattal. Szerintem kezdetben beszéljünk magáról a fanyűvőről, hol látták őt, mikor, milyen gyakran kik, és legfőbbképp, hogy vajon hogy nézhet ki. A beszámolók alapján és ezen rajz alapján szerintem könnyű őt elképzelni, ezzel a rajzzal a szemtanúk is egyetértenek. Egy kimondottan magas, több mint 2 méter hosszú, emberszerű lényről van szó, nagyon hosszú karjai vannak, hosszú ujjakkal, és ami a jellegzetessége, hogy főként este látták őt. Ami szerintem arra enged következtetni, hogy a szemei nagyon érzékenyek a nappali fényre, vagyis főként a sötéthez vannak szokva, ami véleményem szerint azt jelenti, hogy a fanyűvő feltételezhetően barlangokban vagy rég nem használt bányákban tölti a mindennapjait. Ne feledjük, hogy Magyarországon mind a mai napig vannak olyan barlangok, olyan alagutak, amelyek még mindig felfedezésre várnak. Simán lehet, hogy ezekben az alagutakban rejtőzik a fanyűvő is. Éjszaka kijön, vadászik, nappal elbújik az alagutakban, ezért is lehet az, hogy nem túl sok felvétel készült róla, hisz azért nem mindenki rohangál éjjellátó kamerával a zsebében. Először is a téma bevezetéseként engedjétek meg, hogy helyettem a beszámolók beszéljenek. Először is pár nyilvános beszámolóval kezdem, azután pedig rátérek a Fekete Terembe beküldött beszámolókra. A fanyűvővel történt legelső dokumentált találkozás az 1980-as években történt. A Mátrában dolgozó bányászok annak idején külön házakban aludtak az erdőkben. Az egyik ilyen bányász egy éjszaka lépéseket hallott a tetőről, a megrémült bányász fogta a vadászpuskáját, kirohant a ház elé, majd egy csimpánznál nagyobb, szürkés bundájú, majomszerű lénnyel nézett farkas szemet, a teremtmény leugrott a tetőről, majd beszaladt az erdőbe. 2006-ban a hevesi Herét közelében egy baráti társaság táborozott. Amikor alkonyodni kezdett, a szemtanúk arra lettek figyelmesek, hogy valami mozog a fák között. Amikor szemügyre vették a zaj forrását, meglátták, hogy tőlük 20 méternyire az egyik ágon egy nyúlánk emberszerű teremtmény állt, aminek a testét vékony, szürkészszínű bunda borította. 2008-ban Mátronovákon páran italozni indultak a helyi emlékmű környékére. A csapat, amikor befordult az emlékmű mögötti ösvényre, megláttak egy magas, humanoid teremtményt, ami a fák felé haladt. A tanúk szerint a lénynek egészen a térdéig érő karjai voltak, és több mint 2 méter magas volt. 2010 nyarán egy apa, a fia és a kisfia barátja a Mátratenye melletti erdőben kempingeztek. Hajnali 4 óra körül zajt hallottak kintről, az egyik fiú kinézett a sátorból és egy emberszerű lényt látott. A kisfiú azonnal felkiáltott, amire a bátor apuka kiugrott a sátorból, majd megragadta hátulról és arrébb rántotta a fanyűvőt. A teremtmény annyira megijedt, hogy azonnal berohant az erdőbe. A tanúk leírása szerint a lény körülbelül 180 cm magas lehetett, a szőre piszkos fehér, a testarányai alapján egy magas, vékony lényről van szó, az ujjai hosszúak, az arca pedig olyan volt, mint egy majomé. És most térjünk rá a Fekete Terembe még 2020 májusában érkezett beszámolóra, amit én most így a téma miatt újra előveszek, mert ebben a videóban János arról számol be, hogy 2017. augusztus 20-án a budapesti tűzjátékról tekert hazafelé, amikor látott valamit az út szélén. A lakóhelyem környékén jártam, és hát itt van egy hegy, és ennek a lábánál hallottam egy ilyen hangot, egy futó előre töltető hangot, ami így egyenesen felém jön. Igazából nem tudtam mire vélni, annyi, hogy beletekertem ezerrel a bringával, olyan nem tudom, ilyen 40-45 km/h biztos, hogy elértem. De ez a valami, ez nem jött ki a maga ebből a fás erdős részből, hanem tartotta az iramot velem párhuzamosan. Tehát amit biztosan láttam, az karokat láttam, szőrös karokat, elég hosszúak voltak, és ahogy én haladtam gyorsan, ő is párhuzamosan csapdosta a fákat, meg a különböző növényzeteket így maga elől. Hát igazából csak ilyen másodpercet tudtam mindig oda nézni, és valahogy az volt az érzésem, hogy most fog kiugrani, és tehát frankon veszélyben éreztem magamat. Dolgozott bennem az adrenalin nagyon-nagyon,
Az elején nem igazán tudtam mire venni, tehát azt hittem, hogy csak valaki mondjuk hülyéskedik, vagy mit tudom, akármi lehet, vagy így tudom én mondjuk egy vaddisznó, vagy bármi, de ahogy mondtam, sokkal magasabb volt, és hát annak nincsen karjai, tehát... Nem ez az egyetlen beszámoló a Fekete Terem csoportban, néhány napja szintén egy szerintem hasonló lényről számolt be az egyik csoporttag. Azt írja, hogy 90 km/h haladtunk azon az útvonalon, ahol naponta 2-szer elhaladunk. Nyíregyenes útszakasz, könnyen belátható, balról jobbról kukoricatalló. Haladtunk, amikor éppen jött szembe egy autó, én is és ő is tompított fényszóróra kapcsoltunk, és amikor a két autó már elég közel volt egymáshoz, akkor a kettőnk között valami átszaladt az úton. Amikor megláttam azt a valamit, rögtön lefékeztem, majd kiugrott a szívem. Rögtön feltettem a kérdést a feleségemnek, hogy láttad ezt? Amire azt mondta, hogy igen, de mi az Isten volt ez? Fogalmam sincs. Mindketten frászt kaptunk az ijegységtől, legjobban úgy tudnám jellemezni, egy normál, embernagyságú, emberszerű, kórosan vékony, szürkés, hamvas színű, szőrtelen lény, ami 4 kézláb futott úgy, mint Gollam. Mindketten sokat járjuk az erdőt, mezőt, minden állatfajt ismerünk errefelé. Én a fél életemet az erdőn töltöttem, de ez hasonlót soha nem láttam. Biztos, hogy nem borz vagy róka, attól nagyobb volt, nem is disznó vagy őz, mert attól is jóval nagyobb volt, viszont a szarvastól már kisebb, de mindegyiket ismerem. Sajnos se képünk, se videónk, esélyünk sem lett volna videóra venni, mert olyan gyorsan történt minden. A Fekete Terem csoport Magyarország lakosságához mérve egy elég kis közösségnek számít, mégis többen is ugyanerről egymástól függetlenül hasonló élményekről számoltak be, ráadásul az ország különböző pontjain. János beszámolója Csobánka mellett történt az Oszolyhegy lábánál, a másik beszámoló pedig Baranya megyében Bolynál, vagyis ez a két pont elég távol van egymástól, ami arra enged következtetni, hogy nem csak egy lényről, hanem lehet, hogy lényekről van szó. És csak hogy ne csak beszámolókat, hanem videót is mutassak, mert igen, videók is készültek. Az egyik nagyon híres videót abdán rögzítette egy szintén kerékpáros fickó, György, aki elé egyszer csak kiugrik valami. A videó szerintem legbeszédesebb része nem más, mint György reakciója, és talán én is hasonlóan reagáltam volna egy ilyen helyzetben. Szerintem az ember ilyen gyorsan a másodperc töredéke alatt fel sem tudja dolgozni, hogy mi történt, meg sem fordul az ember fejében, hogy nem egy embert, hanem egy máig ismeretlen lényt látott, egészen addig, amíg nem nézi vissza a kamera felvételeit. Ami meggyőzött, és én sem gondoltam volna, hogy ezt fogom mondani, de mint minden ilyen felvételt azonnal berakok a szerkesztőbe, és minden apróságot megfigyelek, és ezzel a videóval is így tettem, és ha György ezt meg is szerkesztette, és ne haragudj, hogy ezt mondom, nem hiszem, hogy ilyen alapos munkát végeztél volna, ha mégis, akkor le a kalappal, viszont találtam egy pontot. Ezen a ponton úgy van ott a lény árnyéka, hogy maga a lény még nincs a felvételen. Ezt egy hétköznapi felhasználó észre sem venné, és azért is tudom azt mondani, hogy én nem zárnám ki annak a lehetőségét sem, hogy ez nem egy szerkesztett felvétel. És tudom, hogy elég műnek látszik a lény, és több grafikus is megerősített abban, hogy ez egy szerkesztett videó, viszont én kitartok amellett, és most nem az elfogultság beszél belőlem, de nem hinném, hogy György ilyen alapos munkát végzett volna, legalábbis azok alapján, amit a csatornáján láttam. Szerintem, ha György valóban egy ilyen lényt szeretett volna a nézők arcába tolni, és ezzel nézettséget szerezni, akkor valószínűleg egy könnyebb módját választotta volna ennek. Egy olyan módját, ahol nem kell az árnyékokra, a lény izmaira, a mozgás dinamikájára, a lény földetérésének a technikájára, a reakcióidőre, a fejkamera fókuszára, az elmosódás irányára, és minden más apróságra is figyelni a szerkesztés közben. De ez is csak egy személyes vélemény, én teljesen megértem mindkét oldalt, azokat is, akik nem hisznek ebben a videóban, de mint mondtam, és igaz, hogy ennek a felvételnek is vannak buktatói, de olyan apróságok vannak a felvételen, amire nem hiszem, hogy figyelt a készítő, legalábbis a korábbi már amatőr munkáit látva, ha mégis, akkor le a kalappal, ezt már csak ő tudja. Összegezve, ha tényleg egy valódi felvételről van szó, és én nem tudok igazságot szolgáltatni a hitelességet illetően, de szerintem, ha az országban fényes nappal ilyen lények csak úgy kiugorhatnak a bokorból, akkor a Mátronováki fanyűvő létezése sem egy olyan abszurd gondolat. Abdától nem messze, gyakorlatilag a szomszéd faluban 5 tevény határában szintén egy hasonló lényt rögzítettek, és a videóhoz a következőt írták. A karácsony előtti ködös napok egyikén kerékpározni voltam 5 tevény és Kun-sziget környékén. A szennyvíztisztító telep felé vezető aszfaltos út elején
van ott bejebb egy pihenő hely padokkal, ott megálltam, hogy videót készítsek a ködről a telefonommal a hangulatos tájról az otthoniaknak. Ahogy forogtam körbe, láttam valamit leszaladni az útról. Erről a videóról is csak azt tudom mondani, mint az előző videóról, megvizsgáltam a pixeleket, és azt kell, hogy mondjam, nem látok semmi olyan szerkesztési hibát, ami a videó hitelességét támadná. Valamint ha valaki tényleg egy kamu videót szeretne készíteni, akkor szerintem jobban az arcunkba tolná a videó tárgyát. Ami szerintem érdekes, az a lény mozgása, tényleg olyan, mintha 4 kézláb járna, de mégse. Olyan, mintha a felső teste lehúzná őt a földre, olyan, mintha képes lenne a 2 lába járásra, de nem ezt szokta meg, mert az a majdnem 4 kézlábbal járó mozgás kényelmesebb számára. Lehet, hogy azért, mert az alagutakban sokkal kényelmesebb az fajta mozgástípus, de miért is járna 2 lábon, ha az alagutak szűkössége miatt majd úgyis 4 kézláb kell, hogy járjon. Nagyon sok hasonló beszámoló lehető fel a neten, Metal Castiel is beszélt róla az egyik videójában. Azt mondja, hogy a nagyszülei és a szülei is látták a fanyűvőt. Rengeteg kisebb-nagyobb észlelés történt ott egy időszakban, amit így papám tudott, meg vagy éppen részese volt ő is ennek az egésznek. Nyilván vannak vadállatok, nyilván van ott róka, mit tudom én, milyen fasságok, amik ugye húsevő fajta szerzetek, de amikor itt tömegesen kezdnek találni ilyen madarakat, ilyen nyulakat, ami addig is előfordult, de sokkal kisebb mennyiségben. Papám utólag hozzátett a történethez, hogy amúgy a barlang környékén ők már találtak mindenféle fehér szőrmét. Akkor még úgy, mindezt úgy, hogy akkor még nem látta se apám, se papám ugye magát ezt a valamiféle majomszerű dolgot. Meg hát nem 4 lábon járó dolog volt, ez egyértelműen 2 lábon járt, és ezt hát amellett, hogy apám, papám is kimerte mondani, és nem hiszem, hogy teljes mértékben bolondok lettek volna. Meg hát egyébként abban az időszakban ezt nem 1-2 ember látta. Ezen kívül a Fekete Terem csoportban is többen felnyújtották a kezüket, hogy ha-hó, ilyen lényt már mi is láttunk. Ennek hatására a felelhető történetekből megpróbáltam összegyűjteni az észlelések helyét, és előre hangsúlyozom, hogy ez nem az összes észlelés, ez csak az a szelet, amit én megtaláltam és megkérdeztem, és ha már előttünk van a térkép, akkor folytassuk az észlelések elhelyezését. Mátratenye, Mátranovák, egyébként innen Mátranovákról érkezett a legtöbb beszámoló, ezért is lett a neve Mátranováki fanyűvő. Heréd, Pécel, Balmazújváros, Szilvásvárad, Füzér, Iszkaszentgyörgy, Mátra-Szent Imre, Kisbágy, Alsónémedi. Ezen városok közelében felbukkant egy magas, hosszúkezű, van, hogy szürke, de van, hogy sötétbarna színű lény. Van, aki azt mondja, hogy volt szőre, de van, aki szerint teljesen csupasz volt, bár azt hozzá kell tenni, hogy a beszámolók nagy része főként este történt. Éjszaka szerintem nehéz eldönteni valamiről, pláne ha azt csak pár másodpercig látjuk, hogy milyen színű volt, ami szerintem azt is jelentheti, hogy a lény színe vagy szürke, vagy barna, de az is lehet, hogy több bőrszínű fanyűvő létezik, mint ahogy mi emberek is más-más bőrszínnel rendelkezünk. Metal Castiel beszámolójára építve kiemelném a Mátranovák környéki erdőkben található fehér, de van, hogy sötét színű szőrcsomókat, amelyek főként fából készített fészkek mellett találhatóak. A helyiek, és erről több beszámolót is olvastam, elég sok ilyen fészekszerűséget találtak a környéken, és mindegyik ilyen fészek mellett szőrcsomókat találnak, de van, hogy furcsa lábnyomot is találtak. Ezt a lábnyomot például szintén egy ilyen fészek gödör mellett találták meg Fóton 2011-ben. A lábnyom nagysága 30 cm, és tudomásom szerint legalábbis a lábnyom nyilvántartás szerint igenis létezik. Én nem találtam olyan lábnyomot, ami hasonlítana ehhez a lábnyomhoz. Amit szerintem érdekes megfigyelni és kiemelni, persze csak akkor, hogyha nem egy kamu lábnyomról van szó, és ha bárkit érdekel a személyes véleményem, akkor szerintem ezt a lábnyomot valaki csak az ujjával nyomkodta ki ilyen formájúra, hisz ezeken a pontokon úgy tűnik, mintha valaki a hüvelyk ujjával nyomkodta volna ki ezt a formát, de ez csak az én személyes véleményem. Szóval, ha a lábnyom tényleg valódi, és ezek a benyomódások nem mások, mint a lábnyom párnácskái, akkor szerintem érdekes, hogy a legkisebb lábúj, a jobb szélső lábúj alig van kitaposva, ami azt jelenti, hogy a lénynek nem olyan a járása, mint például a Yetié, hogyha belelép a sárba, akkor egy teljes talpat látunk, hanem a fanyűvő esetében valamilyen ugráló járástípus kell elképzelnünk. Olyan ez a lábnyom,
mint amikor éjszaka megpróbálunk halkan járni. Megtérjük a szokásos járás módunkat egy cél érdekében, és nem ér le minden ponton a lábunk. Szerintem ennél a lábnyomnál is valami hasonlóról lehet szó, persze csak akkor, hogyha nem csak valami átverésről beszélünk. Néhány mondat erejéig engedjétek meg, hogy véleményt alkossak a Fókusz egyik fanyűvős foglalkozásával. Annyit azért a pozitív oldalra lehet írni, hogy legalább megpróbáltak utána járni a legendának racionális úton, megpróbálták kideríteni, hogy mi állhat a háttérben, és egy helyi lakost, Gyulabát hozták ki győztesnek, miszerint bizonyára ő áll a legenda mögött, és az ország több pontján is biztos ő ugrál az autósok elé és szalad be a kukoricásba, miközben a helyi kocsmába is biciklivel jár. Gyula bácsi ezen riport elkészítése után pár évre rá 2018-ban elhunyt, viszont az észlelések Gyula bácsi halálával sem csökkentek, sőt tovább nőttek, és mint mondtam, nem csak Mátronovák környékén, hanem az ország több pontján is látni véltek egy magas görnyet, szürkés színű lényt. Ez a Fókusz riport is egy aféle poénból készült, legalábbis szerintem, hisz valamiért az egész riport alatt azt éreztem, hogy Miskolci Lacit sem vették komolyan, valamint az információim szerint a riportba csak az olyan emberek nyilatkozatait vágták be, akik nem hisznek, sőt viccesnek tartják a helyi legendát, pedig állítólag voltak páran, akik igenis személyes történetet is el tudtak mesélni a stábnak, de azokat a riportokat nem vágták be a műsorba, azért mert valószínű, hogy az csak rontotta volna a poén értékét, és talán valakik lehet, hogy komolyan vették volna a témát, és ezzel együtt a Fókusz saját maga alatt vágta volna a fát. Félreértés ne essék, teljesen érthető, hogy egy ilyen témát nem tudnak kellő komolysággal körbejárni, mert az emberek nagy része erre az oldalra nem vevő, hanem inkább csak nevet egy jót az egészen. Márpedig szerintem, ha az országban több száz, több ezer ember számol be ugyanarról, egymástól függetlenül, akkor lehet, hogy tényleg több kutatást is kellene végezni a környéken, hogy kiderüljön, hogy valóban csak egy helyi buta legendáról van szó, vagy valami olyanról, amire még nem vagyunk felkészülve. Apropó felkészültség, ez is egy buktató, mégis mennyire tudnánk mi emberek elfogadni, ha kiderülne, hogy valóban létezik egy ilyen lény az erdőkben az ország több pontján is. Mennyire tudnánk nyugodtan este egy tábortűz mellett szórakozni ennek tudatában. És mégis ezt hogy magyaráznák meg a tudósok, milyen magyarázattal szolgálnának vajon? Hát igen, van egy emberszerű, már meseszerű, valószínűleg a majmoktól leszakadt lény az egész világban, ami a még fel nem fedezett alagutakban, barlangokban bujkál, de hadd legyen csak ott, hisz amúgy senkit sem érdekel, hogy mi vagy ki van a föld alatt, és ki él éjszakai életet az erdőben, dehogy nem. Az embereket nagyon is érdekli ez a téma, ha kellő komolysággal tekintünk rá, és ha elolvassuk, sőt, ha közvetlen ismerőseinktől meghallgatjuk ezeket a beszámolókat. És tényleg nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezt hogy magyaráznák meg. Valamint a magyarázat milyen hatással lenne mondjuk a vallásra, meg úgy amblok a mindennapokra. Mert ha hiszitek, ha nem, és apróságnak tűnik, de szerintem hullámokat váltanak ki. Az emberek elkezdenének ezen túl már mindenben kételkedni, lehet, hogy kiderülne, hogy más gondolkodó életformák is léteznek, na de akkor mégsem vagyunk olyan különlegesek, mint azt eddig évezredeken át gondoltuk. Az egyik legészszerűbb magyarázat az szerintem az lenne, és most lehet, hogy hatalmas nagy badarságot mondok, hogy valamikor réges-rég a jégkorszak beállta előtt leszakadt egy faj a majmoktól vagy tőlünk emberektől, akik érthetően a barlangokban kerestek menedéket a jégkorszak elől, és olyannyira sokáig éltek a barlangok és alagutak mélyén, hogy már fel sem akarnak jönni, hisz a testük, az érzékszerveik a sötétséghez, a szűkös járatokhoz és a mérsékelt hőmérséklethez alkalmazkodott. Leszögezném, hogy én nem vagyok egy szakértő, de szerintem valamilyen hasonló magyarázat törne felszínre, ha a legenda végül valóban igaznak bizonyulna. Hazánkban jó pár blogon és poszton keresztül foglalkoznak a fanyűvő életmódjának elemzésével, elég érdekes írások találhatóak, ha jobban belássuk magunkat a témába. Én nem mennék bele olyan nagyon részletesen a fanyűvő bioritmusába, az aktív éjszakai és nappal életének elemzésébe, viszont ez biztos, hogyha valóban létezik a fanyűvő legendáinak a tárgya, akkor biztos, hogy víz mellett él, mert valamit innia is kell, de az is lehet, hogy egy vándorló fajról beszélünk, és az életmódjának elemzéséből, és abból, hogy a téli hónapokban korábban előbújik, ezekből leszűrhető, hogy vajon egy ösztönös vagy egy gondolkodó lényről van szó. Egy viszont biztos, nagyon félénk, hisz eddig sosem bántott senkit, és amint találkozott valakivel, azonnal elfutott, amiből szintén leszűrhető az intelligencia mértéke. Néhány mondat erejéig még vissza a térképre, azok alapján, hogy honnan érkeztek a beszámolók, és még egyszer mondom, én csak egy nagyon kis százalékát jelöltem be ezen a térképen, biztos vagyok benne, hogy sokkal több helyen találkoztak már vele az országban. A lényeg,
hogy a pirossal bejelölt csillagok alapján én úgy látom, hogy tényleg közel van a fanyűvő, vagy más néven a lény megjelenésének a barlangok, alagútak, bányák számához. És elég csak összehasonlítani Magyarország domborzatát az észlelések helyszínével, szerintem, és ez számomra egyértelmű, hogy a kettőnek köze van egymáshoz. Magyarországon közel 2000 barlang található, vannak barlangok, amelyeket csak az utóbbi években fedeztünk fel, de a nagy részük még mindig ismeretlen. Ráadásul még azokat a barlangokat sem jártuk be, amelyeket felfedeztünk. És hadd idézem Eszterházy István magyar barlangkutató szavait, a magyar hegységek barlangjainak csak a töredékét ismerjük. És a legfőbb kérdés, amit többen felvetettek, hogy maradhat életben? Valamit ugyebár ennie is kell. Hogy maradhat életben több évtizeden át egy erdőben észrevétlenül? A válasz egyszerű, úgy, ahogy én még nem láttam hiúzt, pedig voltam már párszor erdő közelében, de egy ilyen észleléshez szerencse is kell. Hiába jár valaki az erdőben minden nap, a nappali órákban, éjszaka aktív állatokkal csak éjszaka fog találkozni. Ráadásul, mivel a fanyűvőnk az elmondások szerint éjszakai életet él, ezért még nagyobb eséllyel tud elrejtőzni egy olyan környéken, ahol alig fordul meg naponta egy-két ember. És hogy tartja magát életben? Valószínűleg, legalábbis szerintem a fanyűvő mindenevő, nyáron bogyókkal viszi be a vitaminokat, télen pedig vadászattal ejti el a napi elemózsiát, úgy, ahogy minden vadon élő állat. És úgy, ahogy Hany Istók is életben maradt a vadonban egészen 8 éves koráig. Aki nem ismerné Hany Istók történetét, néhány mondatban összefoglalom, mert szerintem roppant érdekes, valamint egy magyar történetről van szó. Nem tudni, hogy mennyi igazságtartalma van, viszont nem hiszem, hogy a 18. században a kapuvári várban csupán trollkodásból jegyezték volna fel a következőt. 1749. március 17-én Nagy Ferenc és Molnár Mihály kapuvári halászok egy vadállathoz hasonló fiút fogtak ki, alakjára nézve egy embergyerek volt, és körülbelül 10 éves lehetett. A fiú nem tudott beszélni, csupán füvet, szénát, szalmát, halat, békát és kagylókat evett, ruhát nem tűrt magán, és mihelyest embert látott, azonnal vízbe ugrott és úgy úszott, mint egy hal. Csaknem 1 évig volt a várkastélyban, már főtt ételt is evett, fölengedte magát öltöztetni, és már meglehetősen igazi emberré kezdett válni. Egyszer csak a vízi emberke váratlanul a várkastély melletti rábába ugrott, és azóta sem látta senki. Idővel persze kiszínezték ezt a történetet és ezt a feljegyzést, és a helyiek úgy beszéltek Hany Istókról, mint arról a fiúról, akinek pikkelyei, ujjai között úszóhártyák voltak, és olyan volt a szája, mint egy harcsáé, a feje tetején pedig egy porcos taréj volt. És csak hogy visszakanyarodjunk a témához, ha ezek alapján Hany Istóknak gyerekként 8 éven keresztül sikerült életben maradnia Magyarország területén az erdőkben, vadonban, akkor ez a fanyűvő csemetéknek sem lehet olyan nagyon egetrengetően nehéz feladat. Amit még elfelejtettem, az ez a kép, ami szerintem az egyik leghíresebb a fanyűvős képek között, viszont ez az egyik legkamúbb is, ugyanis az árnyékok, a lény hátán lévő napfény egy kicsit sem stimmel a környezetével. Valószínű, hogy a szerkesztő egy kis fénnyel szerette volna kiemelni a lényt a szürke háttérből, és szó szerint megvilágításba helyezte a kép főszereplőjét. A szkeptikusok számára egy kis kiegészítés, a 80-as években egy menekült hadifogoly is bujkált a Mátronováki erdőben, magas, vékony alkata, hosszú haja volt, vadászott az erdőben és gombán élt. A helyiek szerint ez a történet is közrejátszott a fanyűvő legendájának az elterjedéséhez, hisz ez tényleg egy valós történet, és valószínű, hogy ezt a történetet már valaki kiferdítve, kiszínezve továbbadta az unokáinak, a gyermekeinek, akik mind a mai napig táplálják a fanyűvő legendájának a parazsát. Azonban véleményem szerint nem azok az emberek táplálják ezt a parazsat, akik hallottak róla, hanem akik mind a mai napig az ország különböző pontjain látják a lényt, de szerintem nyugodtan mondhatom, hogy lényeket. Egy kis személyes vélemény, így már a videó végére, a legenda szerintem legerősebb alapja az, hogy olyan emberek is előállnak hasonló beszámolókkal, történetekkel, akiknek szinte semmilyen előnyük nem származik belőle. A legenda erős alapját nem az újságok, hanem gyakorlatilag ti nézők írjátok. Az újságok már csak becsomagolva továbbadják és eladják, de az erős alap az tőletek származik. És ez esetben nem azokra a polgárokra gondolok, akik egy kamuképet beküldenek több újságnak is, akik szépen naívan bekajálják az egészet. Én egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy az a több száz, több ezer történet már a 80-as évektől kezdve az mind kamu lenne, és mind hamis lenne.
Persze vannak amúgy történetek, és ezt kellene tagadni, de egy láthatatlan fát nem lehet ilyen sokáig lángokban tartani. A 80-as években nem volt internet. Akkoriban nem lehetett csak úgy felvágni ezekkel a beszámolókkal. Pista bácsak elmondta a szomszédnak, aki leírta a kis naplójába, hogy Pista bá, a szomszédom, este az erdőben olyat látott, amit eddig még soha nem látott. Biztos vagyok benne, hogy e videó alá is érkeznek majd a hasonló beszámolók, és erre mindenki csak bíztatni tudok, ne féljetek beszélni róla, nyugodtan jöhetnek az ilyen élmények, hát ha közelebb kerülünk a megoldáshoz. Az én álláspontom az az, hogyha most kiderülne, hogy tényleg létezik a mátranováki fanyűvő, akkor én egyáltalán nem lennék meglepve, inkább nevetnék egy nagyot, és kíváncsian várnám, hogy ezt mégis hogy magyarázzák meg. Szerintem hiba lenne abszolút nagy hülyeségnek titulálni ezt a legendát, ráadásul ennyi beszámoló alapján. És tényleg aláírom, nem szabad elhinnünk minden badalságot, de attól, mert valamit kinevetnek és poénnak állítanak be, attól még nem biztos, hogy nincs semmi valóság alapja. Naponta tűnnek el és jelennek meg új fajok a Földön. Az óceánok 95%-át nem ismerjük. A magyar barlangok, alagutak nagy része mind a mai napig felderítetlen. És ezeket a tényeket alapul véve nem azt mondom, hogy bármit el tudok képzelni, de a fanyűvő legendáját igenis elképzelhetőnek tartom. Érdemes lenne egyszer egy ilyen expedíciót szervezni a környékre, ha bár azt olvastam, hogy már többen is megpróbálkoztak a feladattal, nem tudom, hogy ezeknek mi lett az eredménye, de lehet, hogy majd egyszer én is jobban belevetem majd magam a témába. Mert szerintem, ha valaki igazán akarja, és egy teljes csapat, egy komplett brigád időt és energiát szánna rá a környéken, akkor szerintem kiderülne az igazság, de itt jön a kérdés, ami végszónak tökéletes, hogy kiderülhetne-e az igazság. És ezen szerintem érdemes elgondolkozni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és hogy egész ideig néztétek ezt a videót. További szép jó estét, napot mindenkinek. Sziasztok!